Ne szavaztok, srácok, én Thanoszi Szobó, és ebben a mai videóban megcsinálom a kérdez-feleleket, és most kezdjük egy vagyis mindegyik osztálytársamtól van. Azt kérdezte, hogy kibe vagyok szerelmes. Senkibe. Most nem hazudok, meg még egy kérdés, hogy ki a legjobb barátom. Hát YouTube-ra kitettem, hogy a Milu, de osztálytársamként a Zoli. Na, most jönnek a papírok, mert itt van 2 papír, ezt lehet, hogy egy már nem mindig. Na, hány éves vagyok? Ja, meg mi a nevem? Hát azt nem fogom most kilikelni, de amúgy az a nevem, hogy Szoboszlai. Na, amúgy 200 IQ-m van. Hány éves vagy? Hány éves vagyok? Hát vagyok 14. Amúgy ne higgyétek, 10 vagyok. Csak nehogy letörölje a csatornámat a YouTube. Please, ne. Mi a kedvenc színem? A citromsárga, a fehér és a kék. Mi a kedvenc kajám? Spagetti, meg a hús. És a palacsinta, de az nem kaja. Mi a kedvenc állatom? Kutya. Kedvenc időtöltésem. Vagy na, mi a kedvenc italom? Víz. Mi a kedvenc időtöltésem? Foci. Kibe vagyok? Igen, ezt már elmondtam. Kedvenc videósom? Hát PGT is. Mi a legkedvencebb kajám? Az a spagetti. Ki a kedvenc Squid Game szereplőm? Hát Thanos. Ezért benn van a nevembe. Thanoszi Szobó. Ismered Vence 30-at? Ismerem. Játszasz a Brawl Stars-szal? Játszok, lesz is belőle videó. És ennyi. Ennyi az egyik papír. Jön a másik. Nem tudom, hogy ezt ki csinálta. Ja, és ez nem. Lehet, hogy még van, és nincsen. És ezért ennyi volt ez a videó. Ha akartok több videót látni tőlem, akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót, és osszátok meg a haverotoknak. Aki úgy nézi a videóimat, hogy nincsen feliratkozva, az iratkozzon fel, és lájkolja a videómat, és leteszek a linkbe egy, vagyis a leírásban leteszek egy nevet, arra is iratkozzatok fel. De én Thanoszi Szobó voltam. Sziasztok!